Alapkőletétel, csak nem 100 férőhelyes bölcsőde lesz a Tócóvölgyben. Nyári munkák, felújítás és karbantartás a város intézményrendszerében. Szülinapi programok, ünnepi hétvége az egyéves Szigetkék játszóparkban. Köszöntöm Önöket, ez a DTV híradója. Július 28-a péntek van, már is jövünk a friss híreinkkel. Letették az első debreceni görögkatolikus bölcsőde alapkövét a Tócóvölgyben. A 96 férőhelyes Derék utcai intézmény a Szent Anna nevet viseli majd. A telket az önkormányzat biztosította, a bölcsődét pedig pályázati forrásból építik. A mai ünnepségen Pap László polgármester azt hangsúlyozta, hogy az egyházak erős szövetségesei a városnak. Itt a Derék utcai óvoda szomszédságában épül az első görög katolikus bölcsőde a városban. Az 5600 négyzetméteres telket az önkormányzat adta át a Hajdúdorogi Főegyház megyének tavaly. A dinamikusan fejlődő városrészben szükség van a minőségi bölcsődei ellátásra. Debrecenben az elmúlt években 12-ből 6 bölcsődét újított fel az önkormányzat és 5 új építését tervezi. Pap László polgármester azt mondta, nagyon jó együttműködés alakult ki a város és az egyházak között. Az egyházak nagyon erős szövetségesei a városnak a nevelésben, a gondozásban, az oktatásban, a szociális ellátásban. Jó érzés azt megtapasztalni, hogy egy ilyen erős szövetség mellett sikerül komoly előrelépéseket elérni, fejlődést, fejlesztéseket elérni ezeken a területeken. Így fog kinézni a bölcsőde, ha felépül. Több mint 1,2 milliárd forintos pályázati forrásból alakítja ki az új intézményt az egyház. 8 csoportban 96 gyermek elhelyezését tudják majd itt biztosítani korszerű körülmények között. A Hajdúdorogi Metropolitai Egyház főhelynöke szerint ez a bölcsőde nem csak egy épületet jelent majd, hanem törődést is. Nem lehet más a célunk, mint megteremteni azt az egységet, azt a talán a Bibliából, az evangéliumból, a Szentírásból is fakadó egységet, amit a család, az anya, a gyermek és a munka vagy a munkához való lehetőség eljutása jelent. A most épülő Tócóvölgyi bölcsőde a Szent Anna nevet viseli majd. Ezt Kocsis Fülöp érsek metropolita jelentette be ma a szenteléssel egybekötött alapkőletételen. Jézus nagymamáját választottuk, ő lesz a védőszentje ennek az intézménynek. Ennek a gyerekeknek, ezeknek a pedagógusoknak, akik ide jönnek, és azoknak a családoknak, akik ide hozzák a gyermeküket. Azért is, mert a bölcsőde valamelyest a nagymamák feladatát látja el. Az ünnepélyes alapkületételt követően várhatóan jövő év végére készül majd el Debrecen első görög katolikus bölcsődéje. A debreceni intézményműködtető központ kezelésében lévő városi ingatlanok közül több mint 10 újul meg kisebb-nagyobb mértékben a nyár folyamán. Az épületek szerkezeti megerősítésétől a tetőszigetelésen át a kisebb karbantartásokig sokféle munkát végeznek az érintett intézményekben. Több mint 100 millió forintot fordít idén az intézményműködtető központ a nyári felújításokra. Tisztasági festés a Városi Szociális Szolgálat fényes udvari gondozó szolgálatának Víztorony utcai telephelyén. A debreceni intézmény működtető központ kezelésében lévő városi ingatlanok közül többen is hasonló nyári karbantartást, felújítást végeznek a szakemberek. Jelen pillanatban festési munkálatok, tisztasági festések vannak ránk bízva. Ezek bölcsödékbe, óvodákba, VSS-eknél, családsegítőben, orvosi rendelőkben történnek, ütemezett terv szerint. A nyári felújítás idén több mint 10 intézményt érint. A kisebb karbantartási javítási munkák mellett a Vénkert és a Bocska István általános iskola, valamint a Tóth Árpád gimnázium uszodája is megújul. Ez pedig már a Petőfi Sándor általános iskola ebédlőjének teteje, ahová épp ma érkezett meg a felújításhoz szükséges építési anyagok egy része. A Petőfi Sándor általános iskola ebédlőjének a tetejét szigeteljük újra. Az elmúlt időszakban a nagy esőzések kimutatták, hogy milyen repedések vannak a tetőszerkezetben, úgyhogy ezt most szeptemberig rendbe kell tennünk. Ez azt jelenti, hogy teljes új szigetelést kap az egész tetőszerkezet, valamint belül is kifestjük az ebédlőt.
A Debreceni Intézmény Működtető Központ idén több mint 100 millió forintot fordít a nyári épület felújításra és karbantartásra. A tervek szerint a szeptemberi iskola kezdésig befejezik a munkálatokat. Debrecen akkor tud igazán dinamikusan és egészségesen fejlődni, ha a város életének fontos területei nem szakadnak el egymástól. Ezt mondta a Közügy című műsorunkban Papp László a kormánydöntések kapcsán, amelyek 300 milliárd forint összértékben szerteágazó közlekedésfejlesztést és zöld beruházásokat jelentenek városunkban. A környezetvédelmi aggályokra reagálva a polgármester leszögezte, nem engednek Debrecenbe olyan beruházást, ami káros lenne a környezetünkre. Debrecen egyik legfontosabb forgalmi csomópontja a Balmazújvárosi és a Füredi út, valamint a Csigekert és a Szabó-Lőrinc utca találkozása. Ennek átépítését tavaly ősszel akár csak több száz másik beruházást országszerte felfüggesztette a kormány a szomszédos háború és az annak nyomán kialakult energiaválság miatt. Debrecenben akkor 12 fejlesztést függesztettek fel átmenetileg. Elég hangosan fel is szólalt a helyi ellenzék, hogy ugye hol van ilyenkor a városvezetés. Nyilván a városvezetés természetesen a helyén van, és mi pontosan tudjuk, hogy azok a folyamatok, amelyek Debrecenben zajlanak, azok sajnos nem tűrnek halasztást. Papp László polgármester Közügy című műsorunkban úgy fogalmazott, Debrecen jól átgondolt városfejlesztési stratégiával rendelkezik, amit a kormány is támogat. Mint mondta, a városvezetés az országgyűlési képviselőkkel összefogva lobbizott azért, hogy a kormány is átérezze. Debrecen olyan fejlődési fázisban van, ami nem engedheti meg, hogy évekkel csúszanak a beruházások. Így április óta két jelentős kormánydöntés született, és ezeknek köszönhetően mintegy 300 milliárd forintnyi fejlesztés valósulhat meg a városban. Ugye én ezt mindig elmondtam, évek óta mondom, hogy Debrecen akkor tud igazán dinamikusan és egészségesen fejlődni, hogyha a különböző város életében fontos területek nem szakadnak el egymástól. Így a közlekedésfejlesztés, az oktatásfejlesztés, a kulturális fejlesztések, szociális terület, város jóléti fejlesztések lépést tudnak tartani a gazdasági fejlődéssel és az ipari területek fejlődésével. És ugye ennek következtében az akkor 12 Debrecent érintő halasztó döntésből 9-et sikerült most visszahozni, 9 nagyon fontos fejlesztés. A polgármester az iparfejlesztéssel kapcsolatos környezetvédelmi aggályokra is reagált a műsorban. Felidézte, hogy a CETL működési feltételei tovább szigorodhatnak, hiszen a vállalat érzékelte a debreceniek aggodalmát. A világvezető cég maga kérte a már elfogadott környezethasználati engedély módosítását, amelyben vállalja, hogy jelentősen csökkenti a károsanyag kibocsátást. A friss kormányhatározat támogatja a város zöld törekvéseit is. Víderdőket telepítenek a gazdasági övezete környékére, így többek között Nagymacs, Kismacs, Józsa és Mikepércs közelében is jelentős zöldítés várható. Emellett a város talaját, vizét és levegőjét figyelő monitoringrendszer kialakítására is érkezik forrás. A városvezető hangsúlyozta, nem engednek Debrecenbe olyan beruházást, ami káros lenne a környezetünkre. Egyértelműen azon dolgozom, hogy semmilyen veszélyt, semmilyen problémát ezek a üzemek ne jelentsenek, és nem is fognak jelenteni a debreceniek számára, sokkal inkább előnyöket. Ugye azok a csomagok, azok a fejlesztési programok, amelyekre most forrás biztosít a kormány, azért azok szoros összefüggésben vannak azokkal a gazdaságfejlesztési sikerekkel, amelyeket az elmúlt években elértünk. Mert ezek kikényszerítik azt a gondolkodást, hogy igen, hát a Debrecen ilyen léptékű fejlődésen megy keresztül, akkor azt több oldalról meg kell támogatni. A polgármester a műsorban részletesen bemutatta a közlekedési fejlesztéseket, és kitért a főpályaudvar kérdésére is. A Közügy teljes adását visszanézhetik a dehír.hu hírportálon. Ezen a hétvégén is izgalmas programokat kínál a város. Lesz utcazene, éjszakai fürdőzés és BMX bemutató is Debrecenben. A belvárosban ismét a muzsikáé lesz a főszerep délután és este, pénteken és szombaton. Négy helyszínen is élvezheti a közönség az izgalmas élőzenei produkciókat az immár harmadik debreceni utcazene napokon. A koncert sorozaton fellép többek között a Minimum 4, a 50-50 és az Árnyék Nyúl zenekar. Szombaton a strandok éjszakáján zenével és hosszabb nyitvatartással várja a látogatókat az Aquaticum strand. A rossz időtől sem kell félni, eső esetén a mediterrán élményfürdőben szórakozhatnak az esti fürdőzők. Szintén szombaton hazánk legjobb bringásai tartanak bemutatót a Debex Extreme Sport Parkban. Kötetlen beszélgetésre is lehetőségük lesz az érdeklődőknek a professzionális BMX bemutató után.
Első születésnapját ünnepli Debrecen legnagyobb játszótere, a Sziget Kék. A tematikus parknak eddig mintegy 280 ezer látogatója volt. Háromnapos születésnapi rendezvény sorozattal ünnepel a Sziget Kék. Számos ingyenes programmal várja a családokat hétvégén az egyéves nagyerdei játszópark. Nagy tapsot kérek szépen Csingiringnek! Könyvhősök is megjelentek a születésnapon. A gyermekek jelmezversenye vezette fel a péntek délutáni programot. Az ötholdas pagony helyén épült Szigetkék tematikus játszópark tavaly nyáron nyitotta meg a kapuit. A gyerekeket mintegy 80 féle játék várja itt. A csúszdákat szeretem, meg ott a játékokat, ott az ilyen himbálózós játékokat. Szeretem. Farkas kisfalusi Éva heti rendszerességgel látogat el a játszótérre gyermekeivel. Nagyon szeretik, mi igazából régen is nagyon kedveltük, de mióta felújították, azóta még kedveltebb lett a gyerekek számára, meg azt gondolom, hogy a szülők számára is sokkal kényelmesebb lett. A park népszerű, sokan járnak ide gyerekekkel, ami nagy felelősséget jelent, de komolyabb műszaki hibák és balesetek nélkül teljesítették az első évet. Emelte ki a parkot üzemeltető cég ügyvezetője. A célunk az, hogy olyan gazdag programkínálattal jelentkezzünk, ami a játszótérek közül is egy kicsit kiemeli, hiszen méltán büszkék vagyunk arra, hogy egy európai szintű játszótér van itt a Nagy Erdőn. A torta sem hiányzott a születésnapi buliról. Sokan ünnepeltek együtt az egyéves játszótéren. A Szigetkék népszerűségét a számok is igazolják. Eddig mintegy 280 ezer látogató járt itt. A boldog, mosolygós arcok azok, amik visszaigazolják azt, hogy a park felújítása az mennyire betalált, és hogy mennyire szeretik a debreceniek, és most már külön egy turisztikai attrakcióként tudjuk a várost is hirdetni ezzel. A születésnap részeként egész hétvégén gyermekkönyvvásárral és sokféle ingyenes szórakoztató programmal várja a látogatókat a Szigetkék. Valótlan az a közösségi médiában elterjedt állítás, amely szerint Hajdúszoboszlón vendégmunkások bántalmaztak egy párt. A rendőrség és a város polgármestere szerint sincs semmilyen alapja a híresztelésnek. Minden valóságot nélkülöz az a hazugság áradat, ami az utóbbi napokban elterjedt a közösségi felületeken. Senkit sem bántalmaztak az ottani vendégmunkások. Akik az álhírt megosztják, azok súlyosan vétenek Hajdúszoboszló jó híre ellen. Olvasható a Fürdőváros polgármesterének Facebook posztjában. Ceglédi Gyula írásában többek között kitért arra is, megerősítik a szálláshelyek ellenőrzését, és a rendőrségtől is kérték a közbiztonság fokozott ellenőrzését. A napokban elterjedt hamis állítások álhír jellegét a Hajdú-Bihar vármegyei rendőrkapitányság is megerősítette. A rendőrség a közösségi médiából szerzett tudomást arról, hogy Hajdúszoboszlón állítólag vendégmunkások bántalmaztak egy párt a napokban. A hír valótlan. A rendőrök adatgyűjtést végeztek, ami alapján semmilyen bűncselekményre utaló körülmény nem merült fel. Külföldi vendégmunkásokkal összefüggésben a Hajdúszoboszlói rendőrkapitányságra az elmúlt időszakban nem érkezett bejelentés, rendőri intézkedése nem került sor. Győzelemmel kezdte a nemzetközi kupa szereplést a DVSC labdarúgó csapata. Az örmény Alaskert otthonában 1-0-ra nyert a Loki a Konferencia Liga második körében csütörtök este. A debreceniek már az első percekben megszerezhették volna a vezetést, ám Dzsuzsák Balázs lövése a kapufán csattant. A gól nélküli első félidő után a Loki egy tetszetős támadást követően Stefan Loncsár révén megszerezte a vezetést. A folytatásban nem esett több gól, így a DVSC 1-0-ra győzött Jerevánban. A visszavágót jövő hét csütörtökön este 9 órától rendezik meg a Nagyerdei stadionban. Az Újonc ellen kezdi meg a szereplést a hétvégén a Deac labdarúgó csapata az újjászervezett NB3-ban. Urbin Péter együttese a Nógrád megyei első osztály bajnokát a Salgótarjánt fogadja a bajnokság első játéknapján. A debreceniek célja, hogy vasárnap egy magabiztos győzelemmel indítsák a szezont, és ezúttal is az éremszerzés a cél. A bő egy hónapos felkészülés és edzőmeccsek után az utolsó napokban már a Salgótarján elleni bajnokira készült a Deac labdarúgó csapata. A nyáron némileg átalakult együttes az Újonc ellen kezdi meg a szereplést az újjászervezett NB3 észak-keleti csoportjában. A Hajdúszoboszló csapatától érkezett Lénárd Gergő szerint fontos a jó szezon rajt, és csak is a győzelem lehet a cél a szezonnyitón. Az, hogy elkapjuk a rajtot, az az egyik legfontosabb dolog, így az idén kezdésnél. Ugye tud adni egy olyan lökést a csapatnak, amivel akár az első
a sorsolás nézve az első 4-5 meccsünket, az első 4-5 meccsünk után jó helyen tudunk időzni a tabellán. A debreceniek az új idényben Urbin Péterrel vágnak neki a bajnokságnak. Az új vezetőedző látványos és gólra törő játékot szeretne látni a játékosaitól a 20 helyett 16 csapatos harmadosztályban. A Deac az elmúlt 2 évben 1 ezüst és 1 bronzérmet szerzett az NB3-ban, és idén is a dobogó a cél. Ehhez az első lépés az újonc Salgótarján legyőzése lehet. Élcsapat szeretnénk maradni ezek után is, plusz nyilván nekem személyes ambícióm persze fiatal edző, most még úgy állok hozzá, meg úgy fogom fel, hogy még 0 pontja van mindenkinek, most kezdjük a bajnokságot, próbáljuk megnyerni minél több meccset. A szezonnyitó NB3-as bajnokit vasárnap délután 17:30-tól rendezik a Deac Sportcampuson. Eddig tartott a pénteki DTV híradó. Riportjainkat megtalálják a dehír.hu hírportálunkon és a közösségi média oldalainkon is. Friss hírműsorral legközelebb vasárnap este 7 órakor várjuk Önöket. Kollégáim nevében is köszönöm a figyelmüket. Viszontlátásra!